Srácok, ebben a videóban pro-cover-nőzni fogunk. Az előző részek ugye, nem lettek nagyon hosszúak, ez most lehet hosszabb lesz. Itt a kocsi, meg itt a házam. Szóval bejövök ide, aztán megnézzük. Nem ez ki? Ez ki? Mindegy, nem tudom. Szóval, ezek a ledek, nem tudom, hogy ha világítak a sötétbe. Nem, ezek literálisan lámpának funkcionálnak, szóval ja. Onnan nem mond, van egy liftem is. Elnézést. Van egy teljes liftem is, hallod? Hogy ebben a házban, mint én esküszöm, ellöknek. Egy külön könyvtáram is, meg minden. Na. Ez nem tudom, ez az öltözőm. Itt a széfem. Remélem nem raboljátok majd ki. Szóval, most kezet mosok, nem tudom miért. Semmiért. Oké. Ez milyen menő itt már. Itt ez, hogy én a se szobámba is kéne, ilyen eskü kéne, ez nagyon menő néz ki. Mindegy. Out. Nézzünk körül inkább a városba. Szóval, ott száll egy repülő. Még ezek katonai. Jöjj, lerobbantják a fejünket. Juhú! Nézzünk be az iskolába. Amúgy ti már várjátok az iskolát? Írjátok meg kommentbe. Jelenleg itt most nincsenek gyerekek. Szóval felírhatok bármit. Szerintem ez a szöveg, ez a legjobb. Ne ülj le, ne akar még tanulni, hát meg élvez ki a nyári szünetet. Szóval, nem tudom. Azt mondom, nézzük meg a spantot, mindig olyan jó ilyen sztorik szoktak lenni. Ez mi? Kisállatkereskedés. Fürdök. Nem lehet. De jó. Jézus 2.0 tudok járni a vizem. Ez csak víznyugi. Na szóval. Itt van Pókember! Pókember! Juhú, Spiderman! Nimmáj! Spiderman! Juhú! Na, megtaláltam Pókembert. is. Na, ez a pro-cover-tel van titkokkal, hát rendes Pókembert találok, meg minden. Egyébként, ha nem tudtátok, itt egyébként lementek, nézzétek itt ehhez a metróállomáshoz, vagy ez nem tudom mi, megnyomjátok ezt, nézzétek ezt a Downtown Station-t, megnyomjátok, így, mondom, így, úgy, megnyomjátok, és akkor be tudtok jönni ide a föld alá. Én már régen, esküszöm, azt hittem, hogy ez egy bug, és ez... Ezt nem tudtam tudni. Szóval, én azt hittem régen, hogy ez egy bug. De nem bug, szóval ez rendes funkcionálva van a pro-cover-ben. Meg szerintem ezt már néhányan tudtátok, mondjuk most elgördeszkáltunk oda, szerintem ezt néhányan már tudtátok, de amúgy ja, ez a rendőrség. Na, összekeverem, mindegyik olyan nagy. Szóval itt a kórháznál, ide eljöttök, és itt felmásztok egy ilyen korláton, mondom, vagy nem tudom mi ez, és itt ki van törve halom zseblámpát a hangulat kedvéért, már miért ne? Jaj. Így. Jaj, de fényes. Ez mi? Experimentál. Nem tudom, ez váróterem, gondolom. Ez kb. Amúgy minden magyar kórház, szóval. Ez minden magyar kórház.
Szóval nem tudom. Itt van ez a csávó, ez egy kapszulában van. Jó, pihen, na mindegy. Itt egy fegyver, nem tudom miért, oda mi van rajzolva? Ez a agency. A csávó úgy néz ki, bepisélt. Jó vécézés, viszlát. Szerintem ennyi elég volt ebből a helyben. Ne, várj, felmászok ide. Jó, várj, ugye, abba nem kell ízni, VIP. Na jó, elvontam. Hol a létre? Itt van. Szóval, így. Hát ezt nem hiszem el. Mondom, így. Talán így. Na így. Ez tök jó ez a spot. Aha. Menj fel. Menjél. Nem hiszek el. Na. Ezt nem hiszem el. Live-ba így Live-ba ne így csináljátok majd a parkour. El fog tartani egy kis darabig. Mégse. Na, szerintem bemászok. Hoppa. Aha, VIP. Nekem már van egy VIP-s cuccom. Ezt egy jó barátom adta. Tudjátok, fel tudom gyűjteni a házat. Na de, ha esetleg ezt se tudtátok, szerintem amúgy nem vagytok ilyen hülyék, nem azt akarom mondani. Szóval, itt bementek, és itt valószínűleg hallottok majd ilyen para ijesztő hangokat. Ezért megyek innen el. Szóval, igen. Ez volt a Brookhaven ijesztő titkok első rész. Ha szeretnétek még ilyet, lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok!